Valószínűleg találkoztál már a választási szándékot mérő felmérésekkel, amiknek eredményei nagyjából így néznek ki. Ami egyből szembe tűnik, hogy elég erős eltérések vannak abban, hogy a felmérés szerint kinyerni a választásokat, ha azokat most tartanák. Hogy mikor hozzák ezeket az eltéréseket, az elég összetett, és nem erről szeretnék beszélni. Ami érdekesebb, hogy mit csinálnak ezekkel az eredményekkel, és mire használják. Amit nem is találgatva, hanem elég magabiztosan jelentenek ki, azt nem csak informáló jelleggel teszik, hanem hogy rávegyenek, hogy szavazz, vagy éppen, hogy ne szavazz. Amikor a kormány felé elfogult sajtó olyan felmérésekre hivatkozik, amelyek szerint egyértelműen a Fidesz nyerne, ráadásul elég erős előnnyel, szubjektíven azt próbálják súlyolni, hogy reménytelen az ellenzéki győzelem, és ha az ellenzékre szeretnél szavazni, teljesen fölösleges a választásokon részt venned, mert csak az idődet vesztegeted. Azzal az egy szavazatoddal úgyse fogod behozni a 10%-os Fidesz előnyt. Másik oldalról, amikor az ellenzék felé elfújt sajtó közöl olyan felméréseket, ahol a Fidesz áll második helyen, vagy rendszeresen közölnek olyan híreket, vagy inkább véleménycikkeket, amelyek szerint a Fidesz vesztesége elkerülhetetlen, az is kevésbé a választások megjósolt eredményéről szól, és sokkal inkább arról, hogy a szavazásra buzdítsanak. Hiszen ha ellenzéki vagy, akkor 16 év után itt az első lehetőséget kormányváltásra. Csak el kell menned szavazni? Ez nem a legdurvább propagandák közé tartozik, de mivel a tudtod nélkül próbálják befolyásolni, hogy mit fogsz tenni, ezért érdemes róla beszélni. De most már tudod? Választások kapcsán csak annyit tudok ajánlani, hogy menj el és szavazz. Bárkire. Kb. 30 percet vesz igénybe 4 évente. Akkor is, ha nem érdekel, mert bárki volt eddig hatalmon, mindig szar volt. Az elmúlt 32 évben összesen 2 párt volt hatalmon, és ennél jóval több van, akire szavazhatsz.